Tudnánk azt éppen, hogy nincs közöttünk tégla. Mennyi poros kincs rejtőzik egy elhagyatott házban. Tatus elnök, ha összehív, leszünk vagy 200-an. Van közöttünk cserépkályhás, szülésznő meg orvos. A romok között az építész, meg a mezőőr is szorgos. És mikor végre a föld alól előbukkan a zsákmány, jöhet az alapos tisztítás, hogy szép legyen a látvány. 400 év történelme a téglákba égve, ma ünnepeljük a szenvedélyünk, sose legyen vége. Csendes őrültek vagyunk, nem baj, ha télen megfagyunk. Mikor térdelünk a földön, akár lehet rajtunk öltöny. Lehet hőség vagy szélvihar, Vas megye vagy Hajdú-Bihar. Hát éljen a tégla, éljen a csapat, reméljük sokáig Hungarikum marad. Térképeket, iratokat forgatunk a levéltárban. Sherlock Holmes-szá válunk rögtön egy régi téglagyárban. Nincs még egy ország, ahol ilyen változatos lenne. Csak itt lelhetünk 30 000 féle téglajelre. A város néző kirándulásnak is az a fő célja, hogy az utunkba akadjon minél több tégla. Csendes őrültek vagyunk, nem baj, ha télen megfagyunk. Mikor térdelünk a földön, akár lehet rajtunk öltöny. Lehet hőség vagy szélvihar, Vas megye vagy Hajdú-Bihar. Hát éljen a tégla, éljen a csapat, reméljük sokáig Hungarikum